Sziasztok! Szalai Cecília vagyok, Sokorópátkán lakok egy kis Győr-Moson-Sopron megyei faluban. Bocsánat a fejemért, nemrég értem haza Farkasgyepről, apukám most ott van rehabilitáción, úgyhogy elnézést a kicsi fejemért. Én most csatlakozok a kihíváshoz, ami beszéd szempontjából is. Én mégis, ahogy hallhatjátok, én már, hogyan is mondjam szépen, nem zavar már annyira a dadogásom, és ez nekem nagyon sokat segített. De most azért is jelentkezem, mert nekem épp az, hogy valahova eljutni autóval, nekem még az is gond volt, de ma megtettem, és csak azért, hogy apukámnak, illetve a családnak is tudjak segíteni. Úgyhogy elvezettem oda és vissza, navigációs rokonaim segítségével. Úgyhogy ezen is túltettem magamat, ezen a vezetéstől való félelmen, de lehet, hogy pont az adott motivációt, hogyha a beszédhibámon is felülkerekedtem, sikerült, akkor egy másik félelmemen is sikerül túljutnom, főleg, hogyha azon a családtagjaimnak tudok segíteni. Most a beszédhiba kapcsán más dadogónak is szeretnék segíteni, hogy ne adják fel, aki durván beszólna, azzal meg nem kell foglalkozni. Úgyhogy én kitartást kívánok mindenkinek, további szép estét kívánok mindenkinek. Sziasztok!